És akkor mutatok itt tenni az orrnál egy trükköt, hogy ugye oda tettem én az árnyékokat az órához, de túl erős. Akkor ilyenkor fogom a másik krétát, ami például a világos volt, finoman ráhúzok egy picike réteget, így, és akkor ezt keresek egy olyan ujjamat, ami még működik, és finoman elsimogatom rajta, és így lehet tompítani a túl erős színeket az arcon. Arra kell csak figyelni, hogy 2-3 rárakással tedd meg, ne egyszerre sokat, mert ha meg nagyon eltünteted, az se jó. Tehát csak tompítani akarom a színeket.